A mai dalom a jó tanácsokról szól. Ifjabb koromban én is gondoltam arra, hogy és szerettem volna, hogyha egy nálam idősebb, jóképű, nem bántóan sovány, debreceni gitáros útmutatást adna az életre. Sajnos ez nekem nem adatott meg, úgyhogy ezért írtam ezt a dalt. Tehát a dal címe Jó tanácsok. Hallgatsz, nem eszel meg egy traktort, és nem húgyozol telibe egy konnektort. Mert az egyiktől mocskosú fáj majd a hasad, a másikat szerintem találd ki magad. Kérlek, fogad meg jó tanácsom, ha szakadék felett lógsz egy háncson, jobb, ha nem ugrálsz, mert abból nagy baj lesz. És ne legyél 120 kiló, mert úgy a gravitáció jobban működik, és te hamarabb megdög lesz. Kérlek, ne egyél pille palackot, mert megfulladsz, és elárulok neked egy titkot. A brit tudósok nem régiben megmérték, hogy a műanyagban kevés a tápérték. És ne vedd el a mézet a medve elől, nem is kell mondanom, milyen problémák származhatnak ebből. És ne nyalogasd a motoros fűrészt, kérlek, mert utána már nem ugyanolyanok azok az ízek. És az utolsó verszakot annak a srácnak küldeném, aki múlt héten megpróbálta eltulajdonítani a biciklimet. Bekére éppen otthon tartózkodtam, a marhája. Kérlek, ne akard a biciklimet ellopni, akkor nem fogsz alattam rémülten sikoltozni. És majd arra gondolsz, inkább loptál volna a rezet, mint úgy általában. Most nem lenne gipszben a kezed. Inkább fogadd meg jó tanácsom, és ne ugrálj, mint majom a rácson. Így talán nem leszel túl nagy bajban. Kérlek, figyelj rám, jó barátom, ne legyél hülye minden áron, mert belőlük már így is túl sok van.